Sziasztok! A mai részben a fegyenc edzésről fogok néhány plusz infót elmondani nektek. Olyanokat, ami esetleg nem volt egyértelmű, vagy pedig esetleg elfelejtettem elmondani, de mindenképpen fontos az edzés szempontjából. Az egyik ilyen, hogy előfordulhat az, ugye gyakorlatpárosokat mutatok nektek, és előfordulhat az, hogy a párosból az egyiket meg tudjátok csinálni, a másikat nem. Ettől függetlenül abban a lépésben nyugodtan haladhattok tovább, abban a gyakorlatban, amit meg tudtok csinálni. Tehát nem kell megvárogatni vele, míg a másik, tehát míg a párját is meg tudjátok csinálni. Tehát teszem azt, hogyha a harmadik gyakorlatpáros második lépésénél vagytok, és a guggolást meg tudjátok csinálni, de a fekvőtámaszt nem, akkor googolásban haladhattok tovább a következő lépésre, a fekvőtámasznál meg maradtok ott és gyakoroltok, csináljátok addig, amíg nem megy. Tehát ez mindenképpen, remélem ez egyértelmű volt, de hogyha valakinek nem, akkor most már tudja. A másik ilyen info, hogy tehát a hétköznapokban történhetnek bizonyos dolgok, akár baleset vagy bármi. Én úgy jártam, hogy megszúrtam magamat egy csavarhúzóval, és ezért hát kb. Egy hónapig, most már még durván 2 hétig mondjuk, nem tudom elvégezni azokat a gyakorlatokat, amihez a kezem kéne, tehát húzóckodás, a függeszkedésben végzett lábemelés, a fekvőtámasz, a kézenállás, a híd. Ezeket nyilván nem csinálom, de hogyha bármi ilyen történik veletek, akkor azokat a gyakorlatokat, amiket meg tudtok csinálni, azt csináljátok továbbra is. Tehát én ebben az esetben a lábemelésnek a függeszkedés nélküli részét csinálom, illetve guggolásokat csinálok. És áttértem arra, hogy heti 4-szer edzek, és 2-szer lábemelés van, 2-szer guggolás, tehát addig fejlesztem. Nyilván, hogyha a lábatokkal történik valami, és tudtok olyan gyakorlatot csinálni, amihez nem kell annyira a lábatok, vagy nélkülözni, akkor azokat csináljátok folyamatosan. Tehát ne hagyjátok abba az edzést semmiképpen emiatt. Beszéltem arról, hogy hetente hányszor edzetek. Én a heti 3 edzést javasoltam, viszont eljöhet az a pont, amikor ezt már kevésnek érzitek. Innen tovább lehet lépni, akár a heti 4 edzésre is, akkor ebben az esetben az egyik gyakorlatpáros nyilván külön osztjátok, de lehet akár heti 5 vagy maximum heti 6. A heti 6 edzés az úgy néz ki, hogy egy nap egy gyakorlatot csinálsz, tehát nem gyakorlatpárost, hanem csak egy gyakorlatot csinálsz, de úgy legyen, hogy ha egyik nap kézzel dolgoztok, akkor a következő nap láb jöjjön, és így váltsák egymást. Viszont ennél nagyon oda kell figyelni, a mai embernek ugye azért elég sok dolga van a hétköznapokban, meg elég sok minden elvonhatja a figyelmedet, tévénézés, internetezés, barátnő, barát, sörözés, tököm tudja, tehát nagyon nehéz összehozni, hogy heti 6-szor edzél. Ezek egyébként rövid, fél 1 órás edzések maximum, de akkor is nehéz összehozni. Tehát így kalkuláljátok, hogy kinek mi a jobb. Következő ilyen, hogy én eljutottam, ugye beszéltem arról, hogy igazából nem fontos az, hogy mit esztek, és ehhez tehát azt egyetek, amit kívántok, ehhez most is tartom magamat, viszont én eljutottam arra a pontra, amikor már nem nagyon tudok tovább fejlődni vitaminok nélkül. Tehát igazából nálatok is eljöhet majd az a pont, hogy egyszerűen úgy érzitek, hogy nem tudtok tovább fejlődni, ez annak a hiánya. Tehát ez azért van, mert az edzés az sokkal több vitamint emészt fel, mint ha nem csinálnál semmit, tehát nem sportolnál, és emiatt nagyobb pótlásra is van szükség, és ezt szimplán ételből nem tudjátok pótolni, ezért már itt muszáj táplálékkiegészítőket, és nem fehérjeporra gondolok, egyáltalán nem, tehát fehérjepor nélkül meg tudtok lenni, hogyha összeválogattok olyan vitaminokat. Egyébként én azt a tippet kaptam, hogy érdemes aszkorbin savat venni, az a legolcsóbb C-vitamin úgymond, és elvileg ilyen 500 g-os kiszerelésekbe lehet kapni, abból naponta 1 grammot egyetek meg, tehát az 1000 mg-nak felel meg, elvileg, ha jól számoltam, 1 grammot egyetek meg elosztva.
Tehát ne egyszerre, mert a szervezetetek olyan 30 mg-ot használ föl fél óránként úgy durván, tehát a többit meg kiüríti. Tehát igazából az is jó, hogyha fogtok egy 1,5-2 literes palackot, belerakjátok ezt az 1 g aszkorbinsavat, összekeritek teával, vízzel, valamelyikkel, és egész nap folyamatosan isszátok, és így viszitek be a C-vitamint. Ez elengedhetetlen ahhoz egyébként, hogy megfelelően működjön a szervezetetek, tehát ezt előbb-utóbb mindenképpen el kell ide jutni, hogy ezt kell. De lehet különböző tablettákat is, csak ott észrevetitek, hogy igazából egy átlagos tablettának olyan, mit tudom én, 70 mg-os tartalma van, és beveszed, és 1 óra múlva már ennyi volt kb. Tehát igazából a napi 1000-1500 mg javasolt a C-vitaminból mindenképpen. Előfordulhat az, hogy nem tudtok megcsinálni egy gyakorlatot, akkor érdemes visszalépni egyet az előző gyakorlatra, és abból egy picit többet csinálni. Illetve én most eljutottam oda, hogy több gyakorlatnál is végeztem, tehát megvan a 10. lépés. Az egyik ilyen például a lábemelés. És én azt csináltam, hogy ebben az esetben előre mentem, és mindegyiket még egyszer megcsinálom. Tehát sorra haladok belőle, és ebből is látszik egyébként, látom azt, hogy igenis ezek nagyon-nagyon jó lépések, meg nagyon erősítenek, és időnként jó egy kicsit visszalépni a továbbfejlődés érdekében. Tehát nyugodtan elővehetitek néha azt, hogy most ha már függeszkedésben vagytok a lábemelésnél, akkor visszamentek a földre, és kicsit azt csináljátok egy-egy nap. A lényeg az egyébként, hogy akármennyit is edzetek, arra figyeljetek, hogy azért lehetőleg a heti 3 nap legyen meg. Tehát ha te heti 6 edzésre lövöd be magadat, és nem sikerül, akkor térj vissza a 3-hoz, de azt akkor csináld meg rendesen. Ugye arról beszéltem, hogy nagyon fontos a nyújtás, hogy lenyújtsatok, mert az gyorsítja a fejlődést, és így nem kötődnek le az izmaitok. Fogunk csinálni egy olyan videót, ahol a nyújtásokat mutatok be, olyan nyújtásokat, amiket én szoktam csinálni, és akkor, hogyha esetleg eddig nem tudtátok, hogy mi, hogy merre, meddig, akkor ez is adhat egy támpontot erre. A lényeg az egyébként, hogy becsületesen, magatokkal szemben becsületesen, és lassan csináljátok, tehát ne kapkodjátok el a lépéseket. Én elmondtam ugye a sorozat elején, hogy egy-egy lépés nekem mennyi időbe telt, aztán ezt abba hagytam, mert igazából rájöttem, hogy nektek kb. Az tök mindegy, hogy én mennyi időt csinálom meg, csak azt akartam ezzel elmondani. Lehet, hogy te gyorsan meg tudod csinálni, de inkább csináld lassabban, mert jobban fejleszt. Itt nem az a cél, hogy minél előbb eljuss a 10. lépésre, hanem az, hogy meg tud normálisan csinálni, ahogy kell a 10. lépést, mert mire oda jutsz, addigra már nagyon-nagyon erős leszel. Én továbbra sem javaslom egyébként az edzőtermi edzést. Tulajdonképpen pénzbe kerül, igazából nem fejleszt szerintem annyira, mint amennyivel a fegyencedzéssel lehet fejlődni. Megértem, az az előnye egyébként, hogyha veszel egy kondibérletet, akkor biztos, hogy el fogsz járni, mert ugye sajnálod a pénzt, hogy elvesszen, ezt meg ugye akaraterőből kell otthon, vagy kint a parkba, vagy bárhol, ahogy vagy csinálni. A lényeg az egyébként, hogyha bármelyikőtök elakad, vagy bárkinek segítség kell, vagy bárkinek valami nem tiszta, akkor mindenképpen írja le kommentbe, mindenképpen írja le Facebookon, bárhol, e-mail címen, bárhol, csak szóljon, mert akkor tudok segíteni. Nehogy amiatt hagyjátok abba, mert valami nem megy és nem kérdeztek. Tehát segítek, azért csináltuk ezt a sorozatot, hogy ti is tudjatok fejlődni. Igazából ennyi. A lényeg az, hogy kövessetek minket Facebookon, akár Instagramon is, azt még kicsit fejlesztés alatt áll, és ha bármi kérdésetek van, ahogy mondtam, írjátok le. Ha még nem iratkoztál fel a csatornára, akkor mindenképpen tedd meg a további videókért. Mindenkinek jó edzést kívánok, szép napot, sziasztok!